Sziasztok, én Armika vagyok, és ez itt a Minecraft Legendary MC Sky PvP első rész, mert a másik nem lett jó. Eddig csináltam, titokba. Na mindegy, nem tudom, hogy hallatok-e vagy sem. Megpróbáltam közel rakni a mikrofont, meg a hangot is följebb veszem. Na, akkor legyen az, hogy majd mutassuk, meg is megmutatom nektek a kincsölőhelyeket úgymond, de szerintem tudjátok ki azt, mert már elég régóta csak ez a pálya van, és szerintem mindenki úgy van vele, hogy örülne, hogyha lenne egy jó pálya. Ez a gyerek hova jött ide? Szerintem mindenki örülne, hogyha lenne egy jó, normális pálya. Ez is tetszik, mert minden szikrából pattant van, meg minden. De... Na, szóval ott van a hógolyó. Itt pedig van Gémicsi. Aki nézi ezt a videót, az szövizzen velem, hogyha meglát. Csak úgy mondom, hogy ne öljön meg. Vagyis meg is ölhet, de az lehetőleg többet nem nézze ezt. Vagyis hagyjuk beszélni itt hülyeségeket. Nyugodtan öljetek meg, csak azért. Hogyha nem muszáj, akkor nem kell. Na. És inkább ide rakom a mikrofont, tehát hangosabban fogok most beszélni, csak semmi. Jó vagyok. Úristen, mennyi fakar, te jó ég! Na, akkor szerintem Games Phone, aha! Ismerlek, barátocskám. Ismerlek én. Azt a... Nem tudom, milyen hangos. Hangos akkor... Be, azt hittem, hogy a gyerek nem jön. Amilyen videót szeretnétek, olyan videók lesznek. Szövi! Komolyan! Köszönöm! Te jó fej vagy! Vaj, nyisd ki ezt a gyereket! Na, akkor hogyha te megnézed ezt a videót, akkor örülök. Én szöviztem veletek, tudod, adon. De mi a? Kis... Vagy... Nem tudom már, mit mondjak. Szerintem menjünk, nem. Egy PvP videó, akkor Skype PvP-zünk is. Uram Isten! Mit? Uram Isten, mi a neve annak? Propapa, Úr Isten, Debuz Isten. Jákos gyerek megölve, hogy sprinteltem. Pár videót törölnem kell, mert a fele szar lett. Konkrétan szar lett. Jaj, nekem. Mióta nem megy a videó? Sziasztok, én Armika vagyok, és ez itt a Skyblock első rész, mert nem vette fel velem a videót, ez
Ezért tisztátok, mondjam. Na mindegy. Egyszerűen is,